why it's so important to speak about pastimes, speak about our elder acharyas, our history, for example, in Hungary. Why it's so important to hear these pastimes, how the Krishna consciousness goes to Hungary. What's the reason that sometimes we have many topics about this lilas? Fontos, hogy erről beszélni, hogy érkezett a Krisna tudat Magyarországra. First, we don't like pastimes. Szerintem mi nem szeretünk kefteléseket, vagy ilyen történeteket. Pastime when we like, when we have some relation. Akkor szeretjük a történeteket, ha van kapcsolat velük. Then I want to know the pastime. Akkor itt tudni a történetet. In the beginning of a spiritual life, I don't believe God. Az a kezdet, az én lelki útomon, én nem hittem Istenben. So that first I have to develop faith in God. És azért előbb nekem hitet kellett alapítani Istenben. Then I have to develop relation with God. És akkor kapcsolatot kellett alapítani Istennel. Then, when there is a relation, then it becomes Krishna. És akkor megvan ez a kapcsolat, akkor Krishna válik, hogy akkor Krishna lesz. Before he was not Krishna, he was God. Hanem nem Krishna volt, hanem csak Isten. When there is a relation, then he appears with the form, feelings. Ha van kapcsolat, akkor megjelent formába, és vannak érzékek. And then more purification coming in our life, then I want to be in this pastime. És akkor több tisztulás jön az életünkben, és akkor akarunk ebbe a kefteléseből bemerülni. I want to know the pastime of the lovers also for the God. Én szeretném megtudni kefteléseket, vagy a történetek, akik Isten követi. Devotee. Lovers means devotee. Ez azt jelenti, hogy bakták. Why? Because this creates in my heart love for him. És miért? Mert a szeretet okoz a szívembe ő iránt. After some suffering, how he develops relations, feeling, how hard and soft his life was, how he's doing, how he's moving in the life, we learn from that. És így ezt meg tudjuk tanulni, sok-sok szenvedés után, hogy hogy jött ez a kapcsolat létre, hogy gondolt, hogy mozogott, mit csinált. Then we want to always to live in this pastime to generate more loving feelings for the Lord. És akkor így ebbe a kefteléseben mi is szeretnénk benne lenni állandóan, hogy tudjuk fokozni szeretet Istenre. Because we have no doubt. So we don't need to know the philosophy, we want to go in the pastime. És így mi igazán nincs kétségünk. És nem kell filozófia tudás, hanem mi szeretnénk a kefteléseben, a történetekben bemerülni. If I have doubts, I will go in philosophy. Abban a pillanatban, hogy kétsége van, belemegyek a filozófiába. And if I have really faith, I will go in the pastime. És ha igazi hitem van, akkor a kefteléseben megyek. Understand? Érthető? Clear? Világos? More important that we give our love and try to share with all other creatures, plants and animals and all other people, or try to find a way to give it to God. Mi fontosabb? Or is it the same?
mi fontosabb? A szeretettel ebben osztani, hogy a teremtés, a növények, az állatok, vagy az emberek, vagy Isten iránti szeretet, vagy esetleg mind a kettő egyforma fontos. Ez volt a kérdés. In Chaitanya Charitamrita, Chaitanya Charitamrita Bal, is written, Name Ruchi, Jive Deya, Vaishnava Seva. Complete. Thank you. Name Ruchi means you have to develop taste in the name. Kell a névben hitet vetni. Name of the Lord. Az Úrnak a nevében. Second thing, Jive Deya. Második dolog. First, Jive Deya means I have to love to the soul. Meg kell szeretni a léleket. Lelket. What is meaning? Az mit jelent? I will love neighbors, right? Love to neighbors is love to Jive Deya. Szeretem a szomszédomat. But when I will love to neighbor? Mikor fogom a szomszédot szeretni? The house neighbor or the soul neighbor souls? Aki ház mellettem lakik, vagy az embernek, vagy az embertársának a lelkét, léleket? Not house neighbor. Nem szomszéd. Never aki, who is sitting near to you, they are never. Souls, the body, human body, they are never. They are the soul, living soul. Az ember, nem a szomszéd, hanem az ember, a lélek. Ezt kell szeretni, ezt kell megtanulni. And when I will see the soul? És mikor fogom meglátni a lelket, vagy a léleket? When I can feel my soul. Ha én a saját lelkemet tudom érezni. When I will feel my soul, I will start living in my soul. Ha én kezdem érezni a saját lelkemet, akkor abban is fogok élni. That is my self-realization. Ez az öntapasztalat. When I will self-realize myself, én saját magamat fölfedem, then I can realize the creator of this soul. Akkor föl tudom fedni, megismerni, aki a lelket létrehozta, teremtő. And when I will love to creator of my soul, csak meg fogom szeretni az én lelkemnek a teremtőt, then I will love all his creation. Akkor minden élőlényt, vagy az egész teremtést fogom szeretni. Because I see to you, my dear, in every place. Mert akkor egy tárgyon, vagy egy személyen át mindent látok. Chakshudan dilojai janme janme prabhu se. You give me, my dear master, divine eyes to see that I can see myself, and by that I can see you, my dear Lord. Kedves Uram, adja nekem lelki látványt, hogy ezen át téged tudtak felismerni. And prem bhakti jaha hoite avidya vinash jate. When I will develop loving relation with you, with the soul to super soul, soul to jiva to Krishna, then all my ignorance will finish. És akkor, mikor a lelkemen, a felső lélekkel tudok kapcsolat teremteni, szeretettel kapcsolatba lépni, akkor teljesen eltűnik az összes tudatlanságom. Then I will develop my divine vision to see you in all living entity. És akkor megkapom az isteni látványt, hogy mindenben téged csak látni fogok. Világos? Ez a diksa? This is diksa? This is meaning of diksa? Narayan Maharaj, Bhakti Vedanta Narayan Maharaj, he is writing one book, very nice book. Everybody has to read that. Bhakti Vedanta Narayan Maharaj, Indiába, ő egy nagyon szép könyvet írt, mindenkinek kellene tudni erről könyvről. He is talking with the ISKCON devotee. Beszél ISKCON baktákkal.
hidden path of devotion? Write that this udadashnak. He writes in that Diksha is a process. Diksha as a process, as the real. Foyamot. Till I don't develop my spiritual form, that process go on and on. Akkor is még nem, akkor is, amíg nem teljesült a saját lelki formám. So Diksha, we start chanting, we start doing service, and this go on and on practice. Diksha azt jelenti, hogy kezdünk japázni, énekelni, kezdünk szolgálatba, és ez így tovább és tovább és tovább megy. Till the self-realization is not coming. Addig még nem megtörténik az öntapasztalat. I always mention the page number 4 of Bhagavad Gita. Page number 4 of Bhagavad Gita. Bhagavad Gita 4. Oldalon. That we have to develop our self-realization and develop perfection in that. Nekünk fejleszteni kell a saját önmegvalósításod, az öntapasztalatot, és csak akkor tudunk elérni a lelki kapcsolatból Istennel. Igen. Ehhez kapcsolatban szeretném kérdezni, hogy miben minősül vagy valósul meg az, hogy valóban a kapcsolat létrejött, tehát mi a jele, vagy milyen módon in this, tudjuk ezt kontrollálni. In this request, how we can find out that this process is really starting, how we remark. You know, tudjátok? The remark is this. There is two ways. Prabhupada is writing in Bhagavad Gita. Kettő dologban megnyilvánul ez a fölismerés. Prabhupada ír a Gitában. He writes, there is a living and non-living thing. Van egy élő és egy nem élő dolog. So, in this body, we have to know what is living and what is non-living. Ebben a testben nekünk kell tudni, hogy mi élő és mi nem élő. My senses is living or non-living thing. What is changing, that is non-living thing. And what is not changing, that is living thing. Az érzéket, az élő vagy nem élő, minden, ami változik, az nem élő. Minden, ami állandó, marandó, az élő. In this body, what is living and what is non-living? First we have to decide. Ebben a testben mi élő, mi nem élő. Ezt nekünk előbb ki kell találni. If I will know, I will start practice. Ha ezt tudom, akkor kezdem a folyamatot, akkor kezdem a gyakorlatot. If I see always we are living in non-living things. Mindig azt látjuk, hogy mindig nem élő dolgokban élünk. In non-living things. Nem élő. Why? We are living in my senses. És miért? Mert az érzékekben élünk. We are living in my body. Élünk a testünkben. We are living in my mind. Élünk a elménkben. We never live in our soul consciousness. Sose nem élünk lélek tudatban. And only lilak is the living thing, other is non-living thing. És csak a lila? Is living. Csak az élő, csak a lila az élő. But we are trying to live in non-living thing. We are practicing this still. De mi próbáljuk a nem élő dolgokba élni, és mindig folytatjuk ezt a gyakorlatot. And we claim that we become devotee. Mi azt állítjuk, hogy mi bakták válunk, hogy leszünk.
We're trying to do the same thing what material people is doing, ignorant people is doing. De azt, azt csináljuk, mint anyagi, materialista emberek csinálják. But we have to try to be in living things. De próbálni kellene élő dolgokban élni. Actually, then you will say that I have to leave all my work. Igazán akkor ezt kellene mondani, hogy abba hagyom a munkámot. Nothing to leave. Semmit nem élünk. When you drive the car, ha vezetsz kocsit, you don't leave to talk. You not talk. You start talking also, driving also, working also in the car, changing CDs also. Ha vezetsz kocsiba, akkor mindent csinálsz. Beszélsz, hallgatod a zenét, mindenféle mást is csinálsz az mellett. You do everything. Bármit csinálhatsz. And you drive also. És még mindig vezeted a kocsit. Means you can do, you can be in living thing. Lehet élő dolgokban benne lenni. And you can work. És simán lehet dolgozni. You can use your mind with living thing or without living thing. Az elmét lehet használni élő dolgokra és nem élő dolgokra. If you use your living thing, then your senses no problem. Ha élő dolgokra használod, akkor az érzékek nem probléma. Only the consciousness. Csak a tudat. Csak a tudattól függ. And this is a spiritual consciousness. Living in a spiritual thing is a spiritual consciousness. Az a lelki tudat, az a spirituális tudat. This is divine. Az isteni. Material thing cannot become divine without touch of spirituality. Anyagi dolgok sose nem tudnak isteni válni, ha nem lelki kapcsolatba jutnak. So, what to do? Mit lehet csinálni? We have to move inside, not outside. Befelé kell fordulni, és nem kifelé. We have to judge, we have to think ourselves, we have to meditate by chanting or by quiet sitting, that who I am, and I have to develop loving relations with Krishna, or with Lord. Nekünk kell eldönteni, bírálni, ki az egyensúlyt megtalálni, és befelé fordulni, és kapcsolatba jutni a meditálásán, a fohászon, imán, hogy Istenhez tudjunk jutni, vagy Isten kapcsolatba jussunk. Living can double love to living thing. Non-living cannot love to living thing. Élő dolgok szeretetbe tudják vinni az életünket. Nem élő dolgok nem tudják szeretetbe vinni az életünket. Okay. Understand? We try to love with non-living things to non-living things. Mi azt próbáljuk, hogy nem élő dolgokkal nem élő dolgokat elérni. And we try to love with non-living things to living things. És mi próbáljuk nem with non-living thing to living thing. Ja, és mi azt próbáljuk, hogy nem élő dolgokkal az élő síkot, az élő létet elérni. And this is our suffering. És ez a mi szenvedésünk. I was reading one day. Egy nap ezt olvastam. Gospel of Mary Magdalene. Maria Magdalena. A Bibliában olvastam Maria Magdalénáról, Magdolna. In there, one very good line. If you have, I can show you. There is written that we forget our root. Ott volt írva egy versbe, hogy mi elfelejtjük a gyökerünket. That we are soul. Hogy mi lélek vagyunk. And we start living in different things. És mi kezdünk élni többféle másfajta dolgokban.
Because we forget our root. Azért, mert elfelejtjük a gyökörünket. So, we confused ourselves. Saját magunkat összezavarjuk. Not only we confuse, we suffer for that. És nem csak zavarba jutunk, hanem az miatt szenvedünk. Because we don't know, we forget who I am, what is my root. Mert elfelejtjük, hogy mi a gyökörünk. This relation with the soul to the God. Kapcsolat a lélekkel, Istennel. Is like a bright. Az mindegy, nagyon széles vagy világos. And groom. Nagyon fényes. Nem, mint a mennyasszony és a vőlegény. The husband. Wife and husband. Groom. Ja. Groom. Köszönöm. Not cleaning. Fair. Groom. Bride and groom. Yeah, bride and groom. This is the relation. As a culture. The soul is bright. A lélek as a vőlegény. And the God is... Nem, fordítva. A lélek, a mennyasszony, és a vőlegény az Isten. This information azt említik in the Gospel. A Bibliában, Maria Magdalena. And this is Gaudiya Siddhanta also. És ez egyforma pillanatban Gaudiya Siddhanta. Huh? You see this? I read it in the German. Német kiadásba olvastam. You see, we say relation, right? Kapcsolat, ezt mondjuk. And you see that Jesus talking about relation. És lehet látni, hogy Jézus a kapcsolatról beszél. Jesus say, I'm a son. Jézus azt mondja, hogy én fia. You are my father. Hogy te vagy az én atyám. What is this? Az mit jelent? Really? Ez kapcsolatot jelent. Or not relation. Ez nem kapcsolatot jelent? This is relation. I am a son, you are father. Én fia vagyok, és ez a apám. What is this? One or two? Ez mi? Egy vagy kettő? Two. Kettő. Right? And one. Egy vagy kettő. Melyik legyen? Ask him. Kérdezte. Two. Kettő. This is dvaita. Az dvaita. Two. Kettő. You cannot love without two. Nem lehet szeretni, ha nincs kettő. Right? Igaz? Maharaja, I really like a Finnish saying. In Finland they say that one piece of wood cannot burn with flames, only can make smoke. Yeah. If you put two pieces of wood beside each other, they make the flame. Én szeretek Finnországban van egy mondás, hogy egy darab fa nem tud égni, ez csak füstöl. De ha kettő darab fa van, akkor lehet tüzet rakni. What is this meaning, you know? Mit jelent ez? There is a lover. Van egy szerető. Lover and beloved. És egy szeretet. Then is a flame is coming. És akkor jön a láng. A van szerető és szeret. Without bride, there is no use of groom, na? Groom or what? Nincs. What do you pronounce? Groom. There is no use of groom. If bride is not there, what groom will do? Is useless. Ha nincs vőlegény, akkor mit csinál a mennyasszony? Akkor nem is mennyasszony, ha nincs vőlegény. The love of bride make groom good. Then fire is burned, fire is coming. Csak a közös szeretet azt okozza, hogy ott lángol valami, és akkor jön a tűz, akkor ég. This is fire. Lover's fire. Ez a szeretet tűz.
God, what God can do az, amit without Isten, his lover? Mit tud Isten saját magával csinálni, ha nincs valaki, aki őt szeret? He is standing and watching. Anyone can give some love to me. Can make some. He's waiting. Yeah. Every moment. He ott áll és vár és vár és vár, míg csak nem valaki jön és őt szeret. He is ready to hug you, huh? Maybe he makes some smoke. He can make a smoke, not fire. Lehet, hogy csak füstöl, de nem tud tüzet, nem tud föllobogni tűz. Soul can make fire. A lélek az tud tüzet rakni vagy okozni. Bright can make fire with the broom. És a mennyasszony és a vőlegény együtt ők is tudnak tüzet. Lover can make fire. Szeretők is tudnak tüzet okozni. Right? Igaz? Clear or not? Világos vagy nem? És hogy szabad a földi lényünkbe, életünkbe vágyódni, például Golokára, vagy ez ilyet nem lehet tenni a gyarló világunkban. It's allowed to have desire in our material life that we can go to Goloka Vrindavan, or is this in our state not recommended? Is this not allowed? Again, I don't understand. It's allowed to have the desire to stay in Goloka Vrindavan, in Krishna Loka, or is this in our material situation not allowed? Is this not recommended? No, it's not clear question. Hát, hogy vágyódhatunk egy Golokára egyszerűen. Yeah. It's the desire to go to Goloka Vrindavan in our material state. Is this okay or is this not so recommended that we have this desire? Question is not clear. How to have the wish to go to Goloka. Wish. To have the wish. The desire. Yeah, the desire to desire? Go to. Desire. Desire to go to Goloka Vrindavan. To the. If I have a desire, if I have a greed, then I will get the way how to go there. Ha megvan ez a vágy, hogy akarok oda jutni, akkor meg is kapom a lehetőséget. Then how I will get the way to go there? És hogy kapom meg ezt a lehetőséget, hogy oda jussak? My greed is going to help me by the way how to go there. A vágyakozás oda fog engemet vezetni, hogy hogy jussak Goloka Vrindavanba. My circumstances will. Az én körülményem. Some good circumstances will come in my life. Jó körülmények fognak érkezni az én életembe. That I will get the guidelines for that. Hogy megkapom ezt a segítséget, hogy hogy kell oda jutni. They say, no, when there is a will, there is a way. Ha van egy elhatározottság, akkor nyílnak az utak. So will is important for the way. Az akarat az fontos az útnak, útra való, hogy az útra kezdjek. How we will go to Golok. Az első dolog, amit kell tudni, hogy lehet Goloka Vrindavanba eljutni. My body will go, my senses will go, my mind will go, or my soul will go. Az én testem, az én érzékem, vagy az én lelkem akar Goloka Vrindavanba jutni. Ezt el kell dönteni. The scripture is telling the soul will leave the body and mind and senses. Az írások azt magyarázzák, hogy a lélek el fogja hagyni a testet, az érzékeket és az elmét. So if living in this body with soul
és így élni ebbe testbe, a lélekkel. If I will not practice to accept that I am a soul, ha nem gyakorlom és elfogadom, hogy én lélek vagyok, then how I will go with the soul? Akkor hogy bírok lélekkel bárhova elmenni? When soul will go out, then I don't know that my soul is going out. Ha lélek elmegy, akkor én nem tudom, hogy az én lélekem elment. Then I will cry for my body that I am leaving my body. Akkor ezért fogok sírni, hogy én elhagyom a testemet. When the human, they are not realized, when they leave the body, they are very much suffering, the souls are suffering. Why? Because they are leaving their body, old body, they leave and they suffer for that. They cry for that, that I am leaving my son, my leaving my family, leaving my money, and they cry for that. Ha az ember elhagyja a testet, az azt jelenti, hogy meghal, akkor ebbe szenved, hogy nem csak a testét elhagyja, hanem elhagyja a körülményeket, elhagyja a családot, és mindenfélérű le kell neki mondani, ami előbb még megvolt, de azután tudja, hogy most mindenkit itt visszahagy. Csak ő saját maga, az élőlény, a lélek fogja elhagyni ezt a világot. If I practice in living in this body, that I am a soul and I start living, when soul will leave this body, I will not bother to leave this body. És ebben a pillanatban, hogy élő testben, azon ezt úgy lehet mondani, ebben a pillanatban, hogy én még élek, és gyakorlatban vagyok a lelki tudásban, hogy én ezt a testet egy nap el fogom hagyni, akkor nem fogok aggódni amiatt, amit itt visszahagyok. That is a spiritual consciousness. És ez a lelki tudás, hogy ez a lelki állapot. And this soul will go to hell, to heaven, to Vaikuntha, to Goloka, where I will decide now to go, then I will go there. És a lélek oda fog jutni, hogy a pokolba, a mennyországba, Vaikunthára, vagy... Hell, heaven, Vaikuntha and Goloka. Pokol? I don't know. Hell also. Pokol. Mennyország, Vaikuntha vagy Goloka Vrindavan. Now I have to decide where is I have to go. És akkor most azt el kell dönteni, hogy hova megyek. And I have to watch every day, I am preparing for hell. Minden nap kell arra figyelni, és megyek most pokolba. I am preparing for Goloka. Előkészítem magamat Golokára. For heaven. Vagy mennyországba. Or Vaikuntha. Vagy Vaikunthára. Where I am preparing myself. Hova készítem magamat. Every day preparation will count in my life to prepare the goal. Így minden napi előkészítés azt eldönti, vagy eredményezze, hogy végletesen, hogy hova jutok. This is our sadhana. This is our bhajan. Ez a mi szadanánk, ez a mi bhajanunk. And for this we do bhajan. És ezért csináljuk a bhajant. That is self-realization and self-fixing my goal of life. És ez az önmegvalósítás, és ez határozza meg a célomat, az élet célomat. This is a spiritual life. Other we practice to become religious, practice to be in goodness. Ez a lelki folyamat, mert a másik, ez egy hitbeli dolog, ami esetleg jóságban van, vagy esetleg nagyon rosszul sikerül tudatlanságban végzik. This is pure goodness. Ez teljes jóságban van. Ezen az anyagi szinten lehet olyan, hogy egy tiszta jóság? Ezen a szinten lehetséges olyan, hogy tiszta jóság? Olyan, tehát vegytisztát. Melyik szinten? Igen, mert abszolút jóság van, nincsen. It's possible
to have now this absolute satvaguna, absolute goodness? Why not? Miért nem? This is to do. Ezt meg lehet csinálni. This body, human body is to do this. Az emberi test pont azért van, és ezt meg tudja is csinálni. Living in the family life, living with the children, living with the husband, living with all circumstances, we have to live but not living. I am living there, like a gopis are doing, no? They are living with all circumstances, but they are always connected with Krishna. This is the example. És így az élet azért van, hogy lehet családba élni a gyerekekkel, a férjével, akkor körülmények ezt okozzák, hogy mind a gópiknél, hogy ők mindent megtettek a család belül kapcsolatban, de minden Krisnával voltak a kapcsolatban. Meg lehet tenni. Ha nincs meg az a tudat, akkor nem lehet. When we don't have this consciousness, then it's not possible. Then we are trying to be coming out from ignorance to goodness. Akkor próbáljuk kijutni a tudatlanságból a jóságba. Ez már egy önmegvalósítás. Not good. We are from ignorance, if we come in goodness, is good. És így a tudatlanságból lehet a jóságba jutni, és ez jó. But it's very good that we become, live in pure goodness. De nagyon jó, ha teljes jóságban élünk. Suddha sattva. Pure goodness, right? Teljes jóság. Right? Ez már egy önmegvalósított állapot? Ez az önmegvalósított állapot? Is this already vidyán? Is this already self-realization? Science. Ez a tudomány, igen. Meddig az élőlény teljesen biztos abban, hogy ez ő már a igazi úton, hogy már nincs az a visszavillanás, hogy How long time needs that... Nem idő. Hogy nincs a meg? How the living entity know that he is on the right way, that he is on the real platform? I was in Hungary. Magyarországon voltam. And I went with Padmavati one place. Padmavati Makucsival mentem egy helyre. And that was one church. Ott volt egy templom. And in that church, abba a templomba, I see two angels. Láttam kettő angyalokat. One angel has a key in the hand. Egy angyalnak egy ilyen nagy kulcs volt a kezében. And one angel, she has a balance in the hand. És a másik angyalnak egy mérleg volt a kezében. The both angels are like this, and in the top there is one bird. Az angyalok itt voltak, és az egyik sarokban volt egy madár. What is this meaning? Mit jelent ez a kulcs? The key. You cannot open your car. You cannot, if you have no key, you cannot open your car. Kulcs, ez azt jelenti, hogy ha nincs, akkor nem tudok például kinyitni a kocsidat. You cannot open your flat. Nem tudod kinyitni a lakásodat. And you cannot open yourself. Saját magadat is nem tudod kinyitni. And what is that key? The bird. És melyik ez a kulcs? Ez a madár. That is the soul. Ez a lélek. What will happen if you know this key? Mi fog történni, ha tudod, hogy mi ez a kulcs? First you will become balanced. Előbb egyensúlyba jutsz,
You will not become hyper? Nem fogsz zelentét lenni az egyensúlynak. You will become very balanced. Teljes egyensúlyba leszel. You are always judging yourself. Mindig saját magadat fogod bírálni. You will stop judging others. Abba hagyod másikokat nem bírálod. And you are always balanced. Mindig egyensúlyba vagy. Right? Igaz? To every place we have to learn, my dear. Mindenhol lehet tanulni. Not only I am telling this story to you. This is Hungary story I learned from here. Ez nem csak úgy mesélem, hanem ezt itt tanultam, itt Magyarországon. Padmavati teach me, no? Padmavati engemet tanítom. I respect her very much. Why? Because of this. Én nagyon tisztelem az miatt, hogy ő ezt Peru, they give me the key of the Peru, because I mayor become very happy with me. És itt Perúban, egy városban, a polgármester nekem adott egy ilyen városkulcsot, és nagyon boldog volt. And every place I go and I give this story. És mindenhol megyek, ezt a történet elmesélem. We don't do this. We never judge ourselves, we judge others. We never balance myself, we want to balance others. Sose nem magunkat bírálunk, hanem mindig másokat. Sose nem magunkat próbálunk egyensúlyba hozni, hanem mindig a másikat próbáljuk valahogy irányítani. Why? Because we have no key. És miért? Mert nincs kulcsunk. Fly is the key. Fly is the spirit, the soul is the fly. He will fly. And we have to know before he flies. Mi a kulcs? Kérdezi a szorúk. A kulcs az ázsug, ez a madár. Ez a madár, ami repül. Ez a madár, ami szabad van. Ezt fel kell szabadítani. És akkor megkapjuk a kulcsot. I have to know this fly before he fly from here. Ezért azt előbb meg kell tudni, hogy mi repül. Ha ezt nem tudom, akkor nem tudok repülni. Kérdezi, hogy Maharaja, hogy tudott ennyi mindent megtanulni ilyen rövid idő alatt. Honnan tud ennyi mindent? Vrindavan Das Brahmachari asking you, from where do you know so many things? How you have could learn all these things? He will also say that. De is így fogod mondani, mint Maharaj. I will make you like myself. Én téged olyan teszek, mint én vagyok. I see when you are showing to Arti everyone. I am very happy to see that. Én láttam, mikor mindenkinek vitted a lángot, hogy csináltad, és engemet ez nagyon boldogított. Sok dolgokat meg kell tanulni. And very every day you touch the feet of mother, first and father. Elsőt, amit csinálsz, reggel minden nap megérinted édesanyja lábát, és azután Only one of them, only mother. Mind the cat? Only mother? Why mother? May I check on you? No, I like father and mother. Father and father.
apát és anyukát is, mind a kettőt. And if you do this, you will get the love of them. Ezt csinálod, akkor megkapod a szeretetet tőlük. And blessing from them. És az áldásot is megkapod. And I will bless you every minute if you do this. És én minden percből téged meg foglak áldani, ezt csinálod. And you will get all knowledge by doing this. És minden tudást megkapsz, ezt teszed. And respectful to all elders, like your grandmother, everyone, respectful. When you see, respectful. És mindig tiszteletteljes lenni az idősebbik irány, és mamához is tiszteletteljes.